Ez a ház egyetlen hibát követett el. Túl sok mindent lehet benne szeretni. Kezdjük a konyhával, felújítva, modernizálva, úgy kialakítva, hogy ne csak jól nézzen ki, hanem használni is öröm legyen. Aztán itt a nappali, valószínűleg itt fogod tölteni az időd nagy részét. Világos terek, hatalmas üvegfelületek, kandalló és közvetlen kapcsolat a kerttel. És amikor azt hinnéd, hogy ennyi, jön a wellness részleg, ahol már vár téged a saját infraszaunád. A tágas garázs mellett pedig itt vár téged a második és a harmadik különálló szoba. Aztán kilépsz a kertbe. 1320 négyzetméter parkosított terület, automata öntözőrendszer, hangulatos kiülő. Minden rendezett, minden átgondolt. Közben a napelem dolgozik helyetted, a Bosch kazán gondoskodik a komfortodról, te pedig egyszerűen csak élvezed az egészet a saját kerti tavadnál. A legtöbb házban mindenkinek van egy kedvenc helyisége. Itt az lesz a problémát, hogy majd nem tudsz választani.